itt kezdjük, mert ugye ez a terület indítja be leginkább a nyirokrendszer tisztítását. Na most megharapott. Nagyon-nagyon félek, bevallom őszintén. Tökéletes, jó, hát nézzük meg, hogy van-e mitől tartalom, akkor csapjunk bele. Jó, izzad a tenyerem. Ez a Budapesti Orvosi Piócaterápiás Központ. Orvosi piócákkal dolgozunk konkrétan. Piócákat helyezünk fel a vendégek testére, és így különböző egészségügyi problémákat tudunk korrigálni. Nagyon sok mindenre használjuk őket. Zömében itt Magyarországon szívérrendszeri, keringési, emésztési problémák, tehát ilyen bélgyulladások, kiválasztó szervek takarítására, vértisztítás, vérhigítás, ugye ezt majdnem mindenki tudja róluk, hogy erre képesek, de ugye ez az alapfunkciójuk. És ezen kívül még rengeteg, több százféle hatóanyag csoport van a nyálukban, amit ők bejuttatva a szervezetnek lényegében a saját regenerációját segítik. Zúzódás, húzódás, törés, szalagszakadások, ezeket harmadannyi idő alatt helyre jönnek, hogyha a piócával is megtámogatjuk. Migrénes fejfájások, azt szinte kivétel nélkül mulaszt el a kezelés. Hormonháztartásbeli problémák, különböző légzésszervi, például aszma, allergiás tünetek. 2 hónappal ezelőtt nekem találtak egy olyan betegséget, ami összeszűkültek az ereim, és megállt a vér az ujjaimban. Bekerültem a kórházba, 10-ből 9 orvos azt mondta, hogy le kell vágni az ujjaimat. Nagyon ki voltam, nagyon magam alatt voltam. Édesanyám hallotta, benn volt a pedikűrösnél, és hallotta, hogy valamilyen piócás doktorról beszélnek. Szóval úgy jött a Karina szóba, és ő volt a 10. ember, akit megkérdeztünk, hogy mit gondol erről, és ő azt mondta egyből, hogy gyógyítható. Hát én nekem ott visszajött az életkedvem, mert tényleg nagyon sokat sírtam, nagyon ki voltam. Mondjuk, hogy általános dolgaid vannak, tehát ilyen nagyon súlyos dolog nincsen, nyugodj meg. Ki kell takarítani a szervezetedet szépen. Oké, jó, akkor jöjjön aminek jönnie kell. Mondhatjuk, hogy csodalény, az biztos, mert mivel szimbióta lény, ezért ő a gazdatestet, amiből táplálkozik, sokáig akarja életben tartani, és nyilván ezért ad neki olyan anyagokat cserébe, amivel ő egészséges tud maradni. Tudomány jelenlegi állása szerint nem lehet semmivel helyettesíteni a piócakezelést. Ezért is van, hogy az Egyesült Államokban élő orvosi segédeszközzé nyilvánították. Én nem hittem azért ilyenekbe, ebbe a terápiába, és most már igen. Az első alkalmon nagyon féltem, és inkább undorodtam ettől a dologtól. Ez mai napig se változott. Hiába próbálok itt megbarátkozni, de egyszerűen nem megy. Egyszerűen nem nézek oda. Akárhova teszik, nem nézek oda, és akkor csak érzem, hogy lepottyannak róla, akkor úgy megnyugszok. Hány piócát? 2 lesznek rajtad. Jó. Nagyon félek. Bevallom őszintén. A legfiatalabb vendégem az 1 hónapos volt, a legidősebb nem idehaza, hanem külföldön, az pedig 103 éves. Irisből szoktam megnézni a szervezete állapotát, és ezután, amikor ez megtörtént, szépen különböző pontokra felhelyezésre kerülnek a piócák, tehát minden alkalommal azért úgy vándorlunk, mert nem egy problémával jönnek általában az emberek. Tisztítását, na most megharapott. Olyan, mint egy családcsípés, vagy valami ilyesmihez hasonlítaná. Úgy képzeljétek el ezt a kezelést, hogy nem egy alkalmas, tehát nem egy varázspálca, hogy oda suhintok és rendben vagyunk. Többféle folyamat zajlik a testben, amin változtatni kell. Ráhelyezzük a piócát az adott területre, ők elkezdenek szépen dolgozni, rátapad a bőrfelületre, és egy kis pici mikroszkópikus fogai vannak, amivel megsebzi a bőröd felületét, és ott szívja is a folyadékot, mert azért ő táplálkozik, plusz fecskendez be hatóanyagokat. Tehát ahogy az első csepp folyadékot ő kiszívta, a testében reflexzerűen kiválaszt olyan anyagokat, amire neked az alapján, a csepp alapján szükséged van ott ezen az adott területen, és olyanokat fecskendez be. Ez azt jelenti, hogy még ugyanaz az ember is minden területén, vagy minden kezelés alkalmával más összetételű hatóanyagokat kap. Tehát nem ugyanazt nyomja mindenkibe, aztán vagy sikerül, vagy nem. Tehát alkalmazkodik. Ő dolgozik nagyjából egy ilyen fél óra és 1 óra közötti időtartam, ez az átlag. Amikor jól lakott, vagy befejezte a munkáját, akkor szépen belengedés, legördül. Most már nem fáj annyira, mert nem is igazából van olyan perc, amikor nem is érzem, hogy rajtam van, aztán egy picit érzek ilyen szúrást, utána megint elmúlik. De az agyam teljesen kikapcsolta azt, hogy ott piócák vannak, tehát már egyáltalán nem félek. Csúnyán mondva egyszer használatos a pióca,
Azért, mert utána évekig nem eszik, hogyha egyszer jól lakik. Tehát mindig új piócák érkeznek, és egyet csak egyszer használunk. Tehát nem minden piócafaj jó erre a terápiára. Most már csak tenyésztetekből lehet hozzájutni. Amit találhatsz még a szabadvizekben, az a lópióca, a nadály, nem jók erre a célra. Hihetnénk azt, hogy pióca, tök mindegy. Sajnos nem. Tehát azért lett ő az orvosi pióca, mert benne találtak olyan hatóanyagokat, amivel a szervezet képes az öngyógyításra. Tehát a többiekben nincs ilyen, és a többiek még kárt is okozhatnak. Egyrészt a nadály nem tapad emberre, mert az zömében növényekkel táplálkozik. A lópióca az éppen feltapad, hogyha nagyon erőltetik, csak benne nincsenek ilyen hatóanyagok, amik az orvosi piócában, tehát nem vagy előrébb vele, plusz még ugye nagy részben hepatitiszt is terjeszt, mert ők általában rákcsálókkal táplálkoznak, úgyhogy nem éri meg vele kísérletezni. Hello! Hát köszönöm, hogy segítettél. Legelső, akit itthon Magyarországon kezeltem, neki egy nagyon csúnya fekély volt a lábaszárán. 30 éve küzdött vele már akkor. Korom fekete volt a lábaszára. Azt mondta, hogy ő inkább öngyilkos lesz, hogyha neki levágják a lábát. És nagyjából egy olyan 2 hónap után helyre jött. Vannak itt a gyermekáldással kapcsolatos sikersztorik is, hál' Istennek. Volt olyan vendég is, aki 41-2 volt, és nem jött össze a gyermekáldás. Nagyon szerették volna. Aztán így a körülbelül 20-25. kezelésnél egyszer csak eltűnt. 1,5 hónap eltelt, és letette az ultrahangképet az asztalra. 22. alkalmon vagyok, azt hiszem a mai nap, és meggyógyult ez az ujjam. Jó, persze egy kicsit hiányosan, de visszanőtt. Most ahhoz képest sokkal jobb, mert az orvosok mindet így innen akarták. Az első új perctől akarták levágni. Sőt, az orvosok például azt mondták, hogy nincs esély rá, hogy ez meggyógyuljon. És visszamentem az orvoshoz, és mutattam az orvosnak, hogy na, ilyenkor mi van? És akkor így csinált, hogy hát, vannak csodák. Mondom, mondom, egy héttel ezelőtt le akartad vágni az ujjaimat. Sokkal rosszabbra számítottam, és egyébként egy nagyon kellemes csalódás volt. Igazából szinte a végén már alig tudtam ébren maradni, úgyhogy köszönöm szépen. Egészségedre!